Az utolsó videó óta nagyjából 3 hét telt el. Ez alatt lezajlottak az ünnepek, és az időjárás is elég téliesre fordult. A dohánnyal viszont azóta nem csináltunk semmit. 2026-ban először, január 5-én nekiláttunk a dobozolásnak, mivel arra a hétre nagy mennyiségű havat jeleztek előre. Az udvaron lévő csövekből készült állványra ráhúztunk egy nájlont még a nyáron. Ez eddig megvédte az alatta lévő dohányt a csapadéktól, de nemrég feltámadt a szél, és ahogy fel mozgatta a nájlont, a dohányszárak végei kiszurkálták azt. Mostanra olyan, mint egy szita. A havat még nem engedi át, de ahogy elkezd majd olvadni, lassan befolyik a víz, és átáztatja a dohányt. Ezért ezt muszáj volt kiürítenünk, még a komolyabb hó előtt. Amikor csináltuk, -3, -4 fok volt napközben. Azért felkötöttünk néhány nájlont, hogy a szél legalább ne fújjon annyira. Ettől viszont kicsit úgy néz ki a helyszín, mintha maga Dexter Morgan sorozatgyilkos készítette volna elő. Két nap alatt kész is lett, utána ismét leálltunk. Ezután következett a 20-as évek eddigi legnagyobb havazása. Egy héttel később, amikor kicsit enyhült az idő, megcsináltuk még a középső fészet, majd a maradékot a disznóolban. Egyébként összesen nagyjából 2 millió levélről van szó. Ez a legjobb, nem magyar mond.
Közben a nylon több helyen meg is adta magát. Végül szokás szerint felraktuk a kocsikra a dobozokat. És elvittük őket a gyárba. Az első szállításnál 130 dobozt vittünk, aztán a másodiknál 201-et, de mivel ezek másfélszer akkorák, hogy egységesen tudjuk számolni őket, mint ha mindegyik kis dobozban lett volna, ezt 300-nak vesszük, végül pedig az utolsó szállítás 99 doboz volt. Ez összesen 529 doboz. De ez így önmagában nem jelent semmit. Ez igazán fontos dolog az, ami ezután következik a gyárban. Minden dobozba belenéznek, és vesznek egy maréknyi mintát belőlük. Ez alapján a minta alapján eldöntik, hogy első, második, harmadik, negyedik vagy ötödik osztályú-e. Majd egy műszerrel megmérik a nedvességét, valamint ránézésre megállapítják, hogy mennyi szemetet, illetve port tartalmaz. Ezek az adatok innentől kezdve az egész dobozra érvényesek. Azután lemérik a súlyát, és a futószalag beviszi a gyárba. Ekkor látjuk utoljára a dohányt, innentől kezdve csak egy szám a papíron. Ugyanis a dobozokról egy listát készítenek, amin minden előbb említett adat szerepel. Az idén ez a lista 20 oldalas lett. Na de lássuk a számokat, amikre nyilván mindenki kíváncsi. Összesen, tehát bruttó, 17.773 kg-ot szállítottunk el. Ebből természetesen levonják a kartondobozok súlyát, ami 8,5 kg darabonként. Egy speciális képlettel átszámolják a nedvességet kilóra, és azt is levonják, hogy 16%-nak feleljen meg, végül pedig a személy súlyát is levonják. Úgyhogy ennyi maradt, 11.499 kg. Ennek 19%-a lett első, 25%-a második, 31%-a harmadik, 21%-a negyedik, illetve 4%-a ötödik osztályú. Összehasonlításképpen tavaly, vagyis 2024-ben, amikor még nem öntöztünk, 8600 kg termett ugyanekkora területen. Vagyis a locsolás segítségével egyharmadával több termést tudtunk betakarítani, nagyjából ugyanolyan minőségben. Ezzel az esőtánc sorozat be is fejeződött, de természetesen a Farm from Vojvodina továbbra is működni fog, és érkeznek majd az új videók. Úgyhogy aki még nincs feliratkozva a csatornára, azt tegye meg minél hamarabb. És ha valaki a régi videókat szeretné visszanézni, természetesen arra is van lehetőség. Köszönöm szépen az eddigi figyelmet!